vállalkozás ötlete onnan származik, hogy a munkatapasztalataim során, akiknél dolgoztam cégek, sok helyen használták ezt a fajta beágyazott rendszert, és elég sok problémájuk akadt vele, és úgy gondoltam, hogy képes lennék egy jobb ilyen rendszert készíteni. Vince Viktornak már a pályázata, az üzleti terve is egy nagyon jó, megalapozott üzleti terv volt. Ezt még csak javította a személyes prezentációja, az értékelését, a bennünk kialakult képet. Az első helyezett pályázatban engem roppantul megfogott, hogy milyen elkötelezetten hisz a saját ötletében, és mennyire részletesen kidolgozta annak megvalósítási lépéseit. Saját kezüleg kollégáival megcsinálták a termék prototípusát, összehasonlították műszaki paramétereiben a versenytársakkal. Tehát az előkészítő munka azon kívül, hogy egy jó ötlet és egy jó technológiai megoldás, piaci oldalról is, technológiai oldalról is nagyon jól meg volt alapozva. Alapvetően ez a téma elég távol áll tőlem. Mondhatom, hogy én egy ilyen műszaki antitalentum vagyok. Ennek ellenére azt gondolom, hogy a fiatalember nagyon meggyőzően prezentálta az ötletét. Próbáltam minden aspektusára kitérni a feladatnak a pályázat során, és úgy gondolom, hogy megvan az a tapasztalatom és az az elhatározottságom, aminek segítségével ezt végig tudom csinálni. Az első helyezett egy olyan fiatal vállalkozó, aki nagyon elkötelezett az ötlete mellett. Nagy gondot fordított a kutatásra marketing szempontból is. Értékes üzleti tervvel készült, amelyet nagy lelkesedéssel adott elő. Mindannyian úgy gondoljuk, hogy ötlete valóban nagy sikereket érhet el. Olyan vállalkozást indít, amely reményeink szerint számos értékkel járul hozzá a magyar gazdasághoz.